hogy elkészülni, rajt. Szépen lassan. Lassan, nem megyünk neki a másiknak, nem akadályozunk a másikat, nem nagyon himmeljük a formát, de megint úgy járunk, mint az előző futamban a leggyorsabb versenyzők. es versenyző, egy nagy tapsot neki, ő volt, aki először letette a lábát most. 151-es is. A hölgyemény 261-essel, 262-es bejött a célba, és a leglassabb, azaz a futam első helyzeteket közelít a cél felé 149-es számmal. És ő is áthalad, gratulálunk ennek a futamot, és a matapot szeretnénk kérni. Illetve azt, hogy elég sokan lementek a saját futamukat, nem akadjon ez a tartsig, úgy gondolom, hogy mindegyik kisfiú és kislány, vagy kislány és kisfiú megérdemli azt, hogy megkapja, ha már nagyon ügyes volt, az érőzés és a délután ennek a sportnak szentelve.